Sziasztok, én Kóródi Csaba vagyok, és ebben a videómban szeretném nektek bemutatni a hátam mögött látható autót, ami egy Volvo XC40 Recharge hibrid meghajtása. Fontos, hogy nem az elektromos, hanem ez a hibrid meghajtású autó, amiben van egy benzin és egy elektromos meghajtású motor is. Hogyha érdekel benneteket ez a videó, akkor kérlek tartsatok velem. Hogyha először ránézünk az autóra, azonnal két dolgot láthatunk. Az első a gyönyörű elejét, a második pedig azt, hogy zöld rendszám van rajta. Ugye élvezhetjük az elektromos autózás adta lehetőségeket, a zöld rendszámmal nagyon sok városban ingyenesen parkolhatunk. De ami a legfontosabb az az, hogy a Volvo azt mondja, hogy 46 km-t el tudunk ezzel az autóval menni, tisztán elektromosan. Ezt le is teszteltem, és meg fogom majd veletek osztani a tapasztalataimat. A méreteiről annyit érdemes tudni, hogy majdnem 4,5 méter hosszú, 165 cm magas, és picivel 1-2 centivel több mint 2 méter széles, tehát azt látom, hogy tényleg egy nagyon kompakt autóról van szó. Nem is hiába nyerte el az év autója címet pár évvel ezelőtt, úgyhogy nézzük is meg, hogy milyen a belseje. Alapvetően háromféleképpen tudjuk a csomagtartót kinyitni. Az egyik az az, hogy a slusszkulcson van egy gomb, ezt megnyomjuk és már nyitódik. Van egy másik lehetőségünk is, az alapvetően csak annyi, mint minden egyes autónál, megnyomjuk a gombot és felnyitódik magától. És van egy harmadik, az az, hogyha itt a lábunkkal hadonászunk egy picit, akkor felnyitódik. Ez esetleg akkor lehet jó, hogyha tele van tényleg a kezünk, nem tudjuk a slusszkulcsot gyorsan elérni, nem akarjuk letenni, ami a kezünkben van, akkor ez jó lehet. Egyetlen egy probléma van vele, hogy ez nem mindig szokott működni, és ez nem a Volvo hibája, hanem ez annak köszönhető, hogy egyes katonai műholdak sajnos leárnyékolják ezt a lehetőséget. Budapesten például ez nem működik, de Kecskeméten tökéletesen szoktam használni. Egy SUV-hoz képest nem sikerült túl nagyra a hátsó csomagtere, összesen 405 literes, viszont én úgy gondolom, hogy tényleg egy városi autóként ez tökéletesen megfelelő lehet, tényleg a bevásárló csomagokat bele tudjuk tenni nagyon kényelmesen. Ugye itt alul még lehet látni egy tárolót is, hogyha nincsen pótkerekünk, akkor még oda is lehet pakolni, és az oldalsó kis reteszekbe is tökéletesen, akár egy ablakmosó folyadék, vagy bármit, hogy ne guruljon itt vezetés közben. Ami nekem nagyon tetszett ennek az autónak a hátuljában, az az, hogy hátul is kapunk egy 12 voltos csatlakozót. Viszonylag ritkán fogjuk ezt használni, de hogyha kell, akkor tényleg nagyon jól tud jönni. Én például a hétvégén kompresszor matracot fújtam, úgyhogy ez egy évben 3-szor fordul elő, de akkor viszont nagyon hasznos tud lenni, hogy nem elő kell szórakozni a matracsal, hanem itt hátul leülünk, és már tudjuk is fújni. Oké, mit nem mondtam még el? Ja, igen, van egy olyan funkciója, amit én szerintem soha nem fogok használni, de biztos, hogy valakinek ez hasznos. Van egy beépített síléctartó, és akkor így pont előre lehet a műszerfalig csúsztatni a sílécet. Valakinek ez kell, nekem biztos, hogy nem fog kelleni, és nem is lesz rá soha szükségem, de hasznos lehet. És amit szeretnék megjegyezni, egy hiányérzetem van azzal kapcsolatosan, hogy a töltőkábelt nem tudjuk eltenni sehova, tehát ehhez külön egy tárolót kell vennünk, vagy bármi más alternatívát kitalálni, hogy hol tudjuk a töltőkábeleket tárolni. Ha már a csomagtartónál járunk, akkor gyors megmutatom, hogy gyárilag milyen töltőkábeleket adnak az autóhoz. Ugye az egyik az nem ismeretlen szerintem senki számára, ugye az egyik oldalát az autóba dugjuk bele, a másikat pedig simán egy fali konnektorba tudjuk beledugni, és így tud tölteni az autó. A másik pedig egy sima AC töltő, amivel akár a Mobility-n, Lidl-nél vagy bárhol tudunk tölteni. Ugye a Lidl-t azt meg is mutattam, hogy tudtok tölteni. Valamelyik oldalra majd beteszem a linket ide felülre, és nézzétek meg. Nagyon egyszerű egyébként, és teljesen jól használható véleményem szerint. Ha ezzel meg vagyunk, akkor nézzük a hátsó üléseket. Nézzük meg, hogy mennyi helyünk van. Amit tudni, hogy én 186 cm magas vagyok, tehát azt lehet mondani, hogy az átlagtól egy kicsivel magasabb. Viszont hát most úgy van beállítva az ülés, hogy én vezetek, elférek úgymond magam mögött. Én úgy gondolom, hogy 4 személynek ez bőven elegendő vagy kényelmes lehet. És amit még ki kell, hogy emeljek, az maga az ajtónak a kialakítása, mert itt is van egy tárolórekeszünk, ami tényleg hasznos lehet véleményem szerint, de tényleg a fejem is teljesen jól elfér, úgyhogy frankó, nagyon jó. Kényelmesen elfér viszont 4 férfi is akár,
mert tényleg itt hátul is teljesen jól és kényelmesen lehet utazni. Na meg is vagyok. Amit elfelejtettem még megmutatni nektek, és ez talán fontos lehet, hogy középen van egy ilyen könyöklő, és van pohártartó is. Szerintem ez nagyon hasznos tud lenni, és tényleg ez már abszolút a kényelem és a prémiumnak a jele. És ami még nagyon dicséretes, az az, hogy van hátul 2 darab USB-C csatlakozás. Nem csak elől van több csatlakozási lehetőség, és nem csak hátul van, hanem még azt tudom mondani, hogy hátul is, ha ketten utaznak hátul, mind a ketten tudják akár a telefonokat, akár tabletet, bármit tölteni. Szerintem ez is nagyon jó dolog. Miután felvettem a videót, még egy funkció eszembe jutott, ami az egyik legmenőbb szerintem a mai autókban, úgyhogy ezt szeretném is nektek megmutatni. Egyetlen egy dolog szükséges hozzá, hogy a kulcs legyen mindig a zsebünkben. Nem kell, hogy a kezünkben legyen a zsebünkben. És hogyha ez megvan, és nem szeretnénk elővenni a kulcsot, akkor nagyon egyszerűen be tudjuk zárni az autót, annyi, hogy csak ide kell tenni az ujjunkat. És már be is hajtja az üveget az autó. Ugyanez, hogyha ki szeretnénk nyitni, akkor csak meg kell fognunk a kilincset, és már nyitja is. Ennyire egyszerű kinyitni és becsukni az autót úgy, hogy a kulcs a zsebünkben van, és a központi zárat nem kell külön megnyomni. Na és a hátsó sor után köszöntelek benneteket innen az első ülésről. Bocsánat, hogyha hallotok valamilyen zajt, ugye elindítottam a klímát, mert tényleg 32 fokban meg lehet sülni. Máshogy nem tudnám megcsinálni ezt a videót, úgyhogy bocs, hogyha van egy kis háttérzaj, de kell a klíma. Visszatérve egy első ülésre, tényleg gyönyörű a belső, azt lehet mondani, hogy vannak tényleg műanyagok, de kopogóssal én még nem nagyon találkoztam. Gyönyörű az ajtó, és nagyon kényelmes, és tényleg ide a kezünket is ide rakni. Óriási tárolóretesz van, tehát tényleg egy 2 literes vizet bőven ide lehet rakni, és még egyéb dolgokat. Ugyanez mondható el a középső oldali tárolóhelyről is. Nagyon sok mindent elnyel, és tényleg azt lehet mondani, hogy minden alapdolgot be lehet ide pakolni. Kényelmes az ülés, zseniális egyébként. Biztosan látjátok, hogy nem bőrülés van benne. Én ennek egy picit örülök is egyébként, mert a bőrülésbe én nyáron mindig belesülök, és talán azt lehet mondani, hogy ebbe a szövetbe annyira nem szokott a hátam belesülni. Ha lenne egy jó üléshűtés, akkor az mindent megoldana, de sajnos az nincs az autóban, úgyhogy így örülök, hogy nem bőrülés van benne. Egyébként minden állítható rajta, előre-hátra lehet tolni, mindent elektromosan tudunk vele beállítani, úgyhogy ez nagyon szuper, nekem nagyon bejön egyébként. Amire még majd érdemes lesz kitérni, de azt majd mindjárt megmutatom nektek hátsó nézetből, hogy milyen a menüje az egész autónak, és tényleg egy-két érdekességet még, mert most így szemből túl sok mindent azért nem láttok. Amit még elfelejtettem mondani, hogy van ugye napfénytetőnk, ami vezető szempontjából nem a legfontosabb kellék, viszont abból a szempontból meg hasznos tud lenni, hogy sokkal fényesebb az autó belseje, és egy ilyen komfort érzetet ad, meg igen, azért nyáron, ősszel lehet vele csapatni tényleg nyitott tetővel, ami elég jó feelinget tud adni, de nem minden nap fogjuk egyébként használni, de jópofa dolog szerintem, és tényleg szuper, hogy van. Szeretném nektek bemutatni az autó menüjét, ami alaphelyzetben így néz ki. Ugye meg lehet nézni az aktuális helyzetet, rádiót lehet belerakni. Egyelőre nincs párosított telefon, majd ezt is elmondom, hogy miért. És ugye csatlakoztasson egy eszközt. És amivel kapcsolatosan nekem van egy hiányérzetem, az, hogy van benne CarPlay, de nincs lehetőség vezeték nélkül csatlakoztatni a telefonunkat, és engem ez egy picit zavar őszintén szólva, de van ennek egyébként előnye is, mégpedig az, hogyha ketten használjátok az autót, akkor nincs az, hogy meghűl, meg összezavarodik, hogy Bluetooth-on most melyik telefon csatlakozzon fel, vagy ketten vagy hárman ültök a kocsiba, akkor annak az eszközét fogja felismerni, aki feldugja kábelre a telefonját, tehát mondjuk ez meg egy előny ezzel kapcsolatosan. Kinek mi a kényelmes? Én egyébként elbírom a kábelt, legalább töltődik is a telefon, főleg úgy, hogy nincs indukciós töltőpad itt elől sem. Ha egyet jobbra lapozunk, akkor viszont egy gyors menüt találunk, ahol az autónak az alapbeállításait gyorsan be tudjuk konfigurálni. Ugye az első az, hogy szeretnénk, hogyha a mostani töltés szinten maradjon az autó, a második az, hogyha a benzinmotor működik és ezt töltse az elektromotort. Ez nem feltétlen gazdaságos egyébként, mert benzinből csinálunk áramot, hát szerintem nem ez az évszázad biznisze, de van, hogy szükség van rá, úgyhogy ezt is lehet használni. Viszont, hogyha ellapozunk egyet jobbra,
akkor tényleg itt lehet Bluetooth-on keresztül csatlakoztatni a telefonunkat, itt lehet látni a fogyasztásunkat, itt tényleg be lehet állítani 1 km, 10 km, 100 km levetítve, milyen fogyasztásokat tudtunk produkálni az autóval, akár elektromos, akár benzinmotorral lehet látni itt a fogyasztásokat. Ami nekem ezzel kapcsolatosan egy picit szívfájdalmam, az az, hogy nem lehet átrendezni ezeket a sorokat. Tehát mindig, amire utoljára rákattintottunk, most például rámegyek az autó állapotára, akkor ezt fogja beadni itt legalul. De mindegy, ez ilyen, tehát ezt el kell fogadni. Utána néztem már, tényleg YouTube-on próbáltam nagyon sok videót nézni, nem tudtam egyszerűen átállítani. Ami lényeges, hogy van az autóba Wi-Fi, és ugye ennek megfelelően hotspot is, tehát ha teszünk bele egy SIM-kártyát, amit hátul kell a pótkeréknél, akkor tud megosztani is internetet, tehát mondjuk ez hasznos lehet egy család esetében például. Ugye innen tudjuk a klímát is vezérelni, elég sok beállítási lehetőség van. Amit én ezzel kapcsolatosan legjobban szeretek, az az alkalmazása, amit majd be is fogok még nektek mutatni. Alapvetően egyébként én azt tudom mondani, hogy tényleg gyors a rendszere, viszont 2021-ben talán azt lehet mondani, hogy icipicit már elavult viszont. A műszerfal elég jól látható, bár olyan, mintha matt üveg lenne rajta, és ezért, hogyha nagyon nagy a napsütés, azért nem az igazi a betekintése, de azt lehet mondani egyébként, hogy elég jó lehet látni, az esetek 90%-ában nincs ezzel probléma. Amiről még nem esett szó az az, hogy itt a középső konzol jobb alsó sarkán van egy Drive Mode gomb, és ennek megnyomásával tudjuk szabályozni, hogy milyen módba menjen az autó. Például, ha bekapcsolom a Pure-t, akkor abban az esetben tisztán elektromosan fog menni az autó, amíg el nem fogy az aksink igazából, de hogyha például a Power-t, akkor sportosra kapcsol, azonnal beindul a benzinmotor, vagy lehet szimplán a hibridet választani, és akkor az autó magának szabályozza, hogy mikor melyik motort használja. Arról még nem beszéltem, hogy ha ilyen autótok van, akkor minden esetben mobilra töltsétek le a Volvo Cars alkalmazását, mert igazán itt lehet még kihasználni a hibrid autónak az előnyeit. Ugye, amit megtalálhattok ebben az alkalmazásban, a legfontosabb dolog szerintem, hogy le tudjátok hűteni az autótokat előre. Tehát, hogyha kint áll a 40 fokban, például ez a fekete autó is elég sokat áll a szabad ég alatt, akkor csak mobilról be tudjuk lőni, hogy hány percig szeretnénk ezt előhűteni, úgymond, és amikor beszállunk, akkor nem a 60 fokba szállunk be, hanem akár, ha úgy állítjuk be, akár a 20 fokba. Tehát minden esetben ezt a legfontosabb kihasználni, hogyha már van erre lehetőség, akkor ezt tényleg használjuk ki. Ugye ezen kívül be lehet azt is állítani, hogy időzítve történjen meg ez a hűtés, de én úgy gondolom, hogy erre nem feltétlenül van szükség, bár hogyha van olyan ember, aki tudja, hogy ő minden reggel 8 órakor szokott indulni, akkor annak nagyon jó és kényelmes lehet, de én úgy gondolom, hogy ez viszonylag ritka. Oké, amit még lehet látni az alkalmazás első oldalán, az alapvetően a töltés, hogy hány százalékon vagyunk, hogyha belemegyünk, akkor itt lehet látni a becsült hatótávot is, és hogy hány százalékra van jelen leszenünk feltöltve az aksink. Van arra is lehetőség, hogy GPS-en keresztül kövessük az autót, hogy most pontosan hol is van, melyik városban. Van egy olyan lehetőség is, hogy a világítás és a kürt aktiválja magát, vagy csak a lámpa. Egyes esetekben, hogyha sötétben vagyunk, sötét parkolóban vagyunk és kivilágítjuk az autót, az tökéletes lehet, de a kürt az folyamatosan tolja, amíg le nem állítjuk, úgyhogy ezzel csak okosan szerintem. És van még egy másik lehetőség is, ami nekem kifejezetten a kedvencem, az pedig alapvetően egy statisztikai oldal, vagy lehetőség, amiben nyomon tudjuk követni, hogy hány kilométer van az autóban, mennyit mentünk elektromosan, milyen az átlagos fogyasztás az autónak, milyen az átlag sebessége, az utazásainkat, hogy ma például, amikor mentem 6 óra 57 és 7 óra 4 perc között, akkor hova mentem, ez hány percig tartott, mennyi a távolság, mennyi az átlagos fogyasztásom. Tényleg nagyon durván sok mindent meg lehet ebben nézni, és nagyon hasznos tud egyébként ez lenni. Nem véletlenül tudtam nektek pontos számadatot mondani a fogyasztásról egyébként,
úgyhogy tényleg szerintem alap, hogyha ilyen autótok van, akkor minden esetben az appot használjátok. Így, hogy nagy vonalakban bemutattam az autót, szeretnék pár személyes tapasztalatot megosztani veletek, mert talán ez az egyik legfontosabb, és azt lehet mondani, hogy itt is szerintem, amit mindenki vár már, az az, hogy mennyi a fogyasztás ennek az autónak, és próbáltam minél jobban letesztelni ezt nektek. Hát ha valamilyen variáció kimaradt, akkor elnézést kérek, de sajnos azért mindenre nekem sem volt lehetőségem. Pár olyan lehetőséget kipróbáltam, ami biztos, hogy érdekelni fog benneteket. Elmentem vele például nyaralni, Kecskemét Csopak, az nagyságrendileg olyan 2 óra, picivel több mint 200 kilométer, és úgy indultam el, hogy teljesen fel volt töltve az elektromos motor, és amire odaértem Csopakra, ugye egyértelmű, hogy lemerült, viszont többször is észrevettem, hogy bekapcsolt az elektromos motor, és akár a nulláson is csak elektromosan mentem, ami egy picit fura volt, de nagyon jó érzés volt egyébként, úgymond teljesen tisztán, úgyhogy nem szennyezik a környezetet, úgy közlekedni. Tehát tényleg egy nagyon jó érzés. Természetesen a sebességhatárokat mindenhol betartottam, ahol 130-al vagy 110-zel lehetett menni, ott nagyon törekedtem rajta, hogy ezt ne lépjem túl, és amire Csopakra értem, az olyan 5,6 és 6 literes fogyasztás jött ki, amin egy picit csodálkoztam, mert én többre számítottam, de nagyon örültem neki. És amikor visszafele jöttem, viszont tehát úgymond mentem Kecskemétre, ugyanezt a távot tettem meg, viszont akkor teljesen le volt merülve az akkumulátor, tehát maximum annyit tudtam menni elektromosan, amit időközben visszatöltött a rendszer. És csodálkoztam, mert itt viszont 6,8-7 literes fogyasztás lett. Én azt gondolom, hogy egy 1,7 tonnás autótól, ami tényleg egy ekkora kasznival rendelkezik, a autópályán nem sok a 7 literes fogyasztás. Leteszteltem azt is, hogyha simán országúton egy 90-es tempóval megyek vele, akkor milyen fogyasztása van. Azt tapasztaltam, hogy egy 4,5-5 literes fogyasztást odafigyelve simán ki lehet egyébként belőle hozni. Tehát szerintem ez is nagyon jó, és a legtöbb ember úgy is országúton közlekedik. Tehát a 90-es tempóval szerintem a 4,5 és 5 literes fogyasztás az nagyon gazdaságosnak tekinthető, és tényleg nagyon jó. Ezek után nagyon kíváncsi voltam, hogy mit tudok összehozni városban, viszont ott arra voltam kíváncsi, hogy hány kilométert tudok megtenni elektromosan, mert ugye Volvo azt ígéri, hogy 46 kilométert tud ez az autó tisztán elektromos hajtással megtenni, és őszinte vagyok, én egy picit kétkedtem, főleg amikor megláttam, hogy az alkalmazás körülbelül 40 kilométert ír, akkor már nekem gyanús volt, hogy hát ez nem biztos, hogy lesz 40 kilométer, úgyhogy kíváncsi voltam, hogy mit tudok belőle kihozni, és tegnap körülbelül másfél óráig tartott ez a tesztem, viszont azt kell, hogy mondjam, hogy nagyon jól vizsgázott az autó, mert a 46 km helyett 53-at tudtam vele menni, bár azt hozzá kell tenni, hogy nagyon betartottam a sebességeket, tehát az 50-es táblánál tényleg 50-nel mentem, 60-70-nel, amikor volt rá lehetőség, 70-nel többel viszont nem mentem, és tényleg a gyorsításoknál is figyeltem, tehát azt lehet mondani, hogy úgy kezeltem a gázpedált, mint egy hímes tojást, úgyhogy nem biztos, hogy az életszerű, de 53 km tegnap sikerült belőle kihozni. Én úgy gondolom viszont, hogy ez a 40-45 km, ha tényleg nem figyelünk oda, hogy milyen gyorsulásokat csinálunk, akkor szerintem simán kihozható az autóból. Amit néztem viszont a városi vezetés közben, az a fogyasztás. Hát el kell, hogy szomorítsalak benneteket, mert elektromos úgy vettem észre, hogy elég magas a fogyasztása az autónak. Tehát a legjobb helyzetben is 10-13 kW-os fogyasztást tudtam az autóból kicsikarni, ami én úgy gondolom, hogy egy normál elektromos autónál ez az átlag. Na most itt ez volt a legkisebb fogyasztás. De inkább azt tudnám mondani, hogy a 15 és 20 kW közti fogyasztás, ami teljesen reális városon belül, tehát itt nem 90-es, meg 130-as tempóról beszélünk, ez csak városon belül értendő, és ez viszont magas. Tehát összességében én azt tudnám elmondani, hogy nagyon frankó lett, és tényleg az, hogy ilyen sokat tudunk városba tisztán elektromosan menni, ez ultra szuper, és tényleg, hogy otthonról tudjuk még napelemről tölteni, akkor azt lehet mondani, hogy ingyen tudunk vele menni 40-50 kilométert, és tényleg úgymond egy tankolással több száz, több ezer kilométer megtehető egyébként. Amiről még nem esett szó, az az ár,
és joggal kérdeztetek, hogy mennyibe kerül. Amit tudni kell a hibridből, a legolcsóbb verzió az 14.990.000 forinttól kezdődik, és határa csillagos ég, mert mindent lehet extrázni, amit csak el tudtok képzelni ebbe az autóba, kinek mennyi pénze van, de tényleg akinek van 15 millió forintjának nagyon-nagyon tudom ajánlani, és igazából tényleg azt is tudom mondani, hogy annak érdemes ilyen autót venni, aki naponta 10-20-30-40 kilométereket megy, és otthon tudja tölteni, viszont időnként meg szüksége van arra, hogy 4-5-6-700 kilométert megüljön úgymond egy fenékkel, annak tökéletes választás ez az autó, úgyhogy tényleg ne habozzatok, és tényleg vegyetek ilyen autót, mert abszolút prémium kategória, és nem nagyon tudok belekötni ebbe az autóba. Ha tetszett ez a videóm, akkor kérlek iratkozzatok fel a csatornámra. Köszönöm szépen a figyelmet, sziasztok!